Üdvözöllek, Kis Márton Adrián vagyok, független munkaügyes, és most a családi adókedvezmény kitöltési útmutatóját szeretném neked bemutatni abban az esetben, hogyha várandósként szeretnéd igénybe venni a családi adókedvezményt. Nagyon fontos első lépésként, hogy a terhességet 91. napját igazoló papírt, igazolást kérjél a nőgyógyászattól, mert csak ebben az esetben vagy jogosult a családi adókedvezmény érvényesítésére, illetve igénybevételére. Nagyon fontos, hogy a családi adókedvezmény már arra a hónapra jár, amikor betöltötted a 91. napot. Mit jelent ez? Ez azt jelenti, hogy ha például augusztus 3-án töltötted be a 91. napot, akkor már egész augusztus hónapra igénybe veheted a családi adókedvezmény teljes összegét, vagyis nem kell arányosítanod. Akkor nézzük a nyomtatvány kitöltését pontosan. Ez a nyomtatvány, amit most itt becsatoltam ebbe a videóba, ez a 2017-es évi nyomtatvány. Minden évre új nyomtatványt kell kitölteni. Vagyis ezt jövőre nem fogod tudni használni, ha jövőre 2018-ban vagy kismama, akkor arra lesz majd egy 2018-as évben használatos nyomtatvány. Az egyes pont az egyértelmű, itt a nyilatkozatot adó magánszemély nevét, illetve adóazonosító jelét kell feltüntetni. Ez, hogyha te szeretnéd igénybe venni az adókedvezményt, akkor a te neved, hogyha összeházasodtatok már, és a férjed kívánja igénybe venni, akkor pedig az ő adatait kell itt feltüntetni. Nagyon fontos, hogy csak a férjed, tehát hogyha összeházasodtatok, akkor veheti ő igénybe, illetve közös háztartásban kell élned a férjeddel ahhoz, hogy ő is a magzat után igénybe vehesse ezt az adókedvezményt. Élettárs ebben az esetben nem veheti igénybe, tehát csak házastárs. Aztán az egyes pontban kell feltüntetned az eltartottak nevét, illetve adóazonosító jelét. Itt írják is, hogy kivéve a magzatét, mivel ott ugye a nevét nem tudod, illetve az adóazonosító jelét feltüntetni. Eltartotti minőség kódkockában mindenképpen egyes kedvezményezett eltartottat kell írnod. A nevéhez beírod azt, hogy magzat, az adóazonosító jelét, illetve a változás időpontját üresen hagyod. A jogosultság jogcíméhez pedig beírod a 7-est, várandós nő vagy várandós nő közös háztartásában élő házastársa esetén ugye a 7-est kell beírni. Nyilatkozom, hogy a családi kedvezményt egyedül vagy közösen érvényesíted, ezt nektek kell eldönteni, hogyha egyedül te szeretnéd igénybe venni, akkor oda teszel egy X-et, hogyha közösen érvényesítetek, akkor pedig oda egy X-et. A 3-as pont, hogy nyilatkozom, hogy jogosult vagy a családi kedvezményt Magyarországon érvényesíteni, külföldi államban a jövedelmem után azonos vagy hasonló kedvezményt nem veszek igénybe. Ide mindenképpen tegyél egy X-et, hogyha nem kapsz külföldről semmilyen hasonló családi támogatást. A 4-es pont, hogy nyilatkozom, hogy nem kérem a családi járulékkedvezmény havi összegének érvényesítését. Ha ide teszel egy X-et, akkor a munkáltatód vagy a kifizetőd csak a személyi jövedelemadódból fogja érvényesíteni a kedvezményt, és a járulékokból nem. Tehát ha ezt itt üresen hagyod, akkor sincsen semmi gond. És akkor, hogyha meg szeretnéd osztani a családi adókedvezményedet, akkor ide egy tört összeget írsz be, abban az esetben pedig, hogyha te szeretnéd teljes egészében igénybe venni, akkor ide beírsz egy egyes, vagy egy fő kedvezményezett eltartott után szeretnéd igénybe venni. Itt pedig neked alá kell írnod, és ott van még egy dátum rubrika. Aztán jön a 2-es pont, ahova a házastársadnak az adatait kell beírni, és itt ezt az ő aláírásával igazolja, hogy ő nem kéri a családi kedvezmény érvényesítését. A 3-as blokkot pedig a munkáltatóddal kell. Tehát amikor beviszed a munkahelyedre, vagy a kifizetődhöz ezt az igazolást, akkor ezt itt nekik kell kitölteniük, hogy ők átvették tőled a papírt, és hogy a havonta a fizetésedből érvényesíteni fogják az adókedvezményt. Hát ennyi lett volna a videó, vagy ha további kérdésed van a témában, akkor keress a Facebookon, munkavállaló vagyok néven,
van rengeteg videóm a YouTube-on, ugyanígy munkavállaló vagyok néven fut a csatornám, és hát továbbra is legyen minden munkavállaló tájékozottabb. Remélem, hogy hasznos volt a videó. Szia!